Hát a büdös kurva anyádat, bazd meg! Meghaltunk a körbe, bazd meg. Akkor bazd meg a kurva anyád. Na sziasztok, fickók! Tehát a mai videóban Battle Royale-ozni fogunk. Megnézzük, hogy milyen is az új season. Próbáljuk megnyerni, megszerezni az új Wing Rider-t, ilyenek, szóval, ja, tartsatok velem. Ide fog mellénk ugrani egy kis csicska. Nagyon nem ismerem a pályát, semmit nem ismerek egyébként. Nem fogok hazudni, játszottam ebbe az új seasonbe egyetlen egy darab kört. És ez mind. Előző seasonben a Battle Royale-al nem játszottam egyáltalán, már nem tetszett. Valószínűleg botok lesznek még így az elején, mert mondom, nem játszottam Battle Royale-t. De ahogy játszottam egy kört ebben az új seasonben, esküszöm egész jó, legalábbis tetszett. Úgyhogy megnézzük, hogy mit tudunk kihozni belőle. Ult ki. Hát szóval lehet megszerezni. Van erre fele valaki. Hallottam amit a kis köcsög. Közben írjátok meg kommentbe, hogy nektek hogy tetszik az új season. Jó lett, rossz lett, mi a baj vele. Tetszik, akkor mi tetszik benne. Csecnő. Kell a Mati refresh. Lesz. De jó, ez a Stone Fight, de tetszik. Meg fogunk halni amúgy. Hát geci. El is vagyunk innen a faszomba. Most már tudjuk, hogy akkor honnan lehet megszerezni ezt a Vaulki. Van egy boss, akit meg kell ölni valószínű. Az miért ellaggol az a csávó? Köszönjük szépen. Most nekem siedett ad az ajzé? Ez a switch, amit én fölvettem. Ez amúgy nem volt egy rossz döntés, hogy visszahozták szerintem ezt a Hunting Knife-et, mert nagyon tetszik. Mindig is egy jó fegyó volt. És egyébként ne felejtsétek el, srácok, hogy 500 feliratkozónál majd mindig 1500 waybackot fogunk kisorsolni a nézők között, szóval nyomjátok meg azt a feliratkozást. Ez a végtelen ideig tudok slide-olni, mert ez nagyon komoly, geci. Legjobb roto ever. A Birds az nagyon OP. Akkor bassz meg az anyád. Szépen ráérkezett. Tudunk egy legasotit, ami egész jó. Ez mit tud? Komoly. Ebbe a buliba így be akarok szállni. Én ne lövöldözzél már oldalról, kurva anyád. Mégsem akarunk beszállni ebbe a buliba. Talán valamit ki lehetne még ebből innen hozni. Júj! Egy HP-je maradt. Tehát ez itt az 5. gamünk. Hogyha ez nem adja ki, akkor sajnos nem jártunk sikerrel. Akkor bassz meg a kurva anyád! Wow! Hát a büdös kurva anyádat, bazd meg! Meghalt Fall Damage-be. Bro. Kifőtt ez a szar.
Nagyon jó volt már a shield. Rohadjál meg reggelre, te faszopó, mikor oldalba kell lőni, bazd meg. Már szeretem, mikor csicska vagy. Felbasztunk egy 6-7. Meghaltunk a körbe, bazd meg!